Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 órára mit mutatnak a lapok, mire számíthatunk, mi az, amiről jó, ha tudunk, aztán vagy kezdünk vele valamit, vagy nem. Ahogy szoktam, 2 csoport van, 1-es csoport, 2-es csoport, egyik fajta, másik fajta kártya, és kérlek benneteket, hogy választhatok, hogy szerintetek melyik az, amelyik a ti üzenetetek lesz, és hozzá is kezdünk, és lássuk azt, hogy akik az 1-es csoportot választották, számukra mit üzennek a lapok, az égiek, az energiák, ki miben hisz, vagy kitől fogadja el. Úgyhogy lássuk, hogy a 1-es csoportot választóknak mit hoz a következő 2 nap, milyen megélésekre számíthattok ti, akik ezt választottátok. Jó, hát látom, hogy azért nem egészen van benne, úgyhogy kiigazítom egy kicsit. Megigazítom. Így. Azt láthatjuk, hogy kijött a korongok 6-osa, a sikerlapja. Aztán a botok 9-ese az erőlapja, középre a diadalszekér, mint nagy arkánum, aztán a korongok lovagja, és a végére egy másik nagy arkánum, a főpapnő. Mondhatjuk úgy is, hogy ha sikerrel kezdődik, akkor ebből már rossz nem lehet, és szerintem az összképet nézve is ez a helyzet, hogy tulajdonképpen ez, ami a következő időszakban rátok vár, akik ezt a csoportot választották, valóban sikert hozhat ez az időszak. A korongok 6-osa másik taróban az érmék 6-osát jelenti, ahol egyfajta egyensúlyba kerülést, az anyagi és a szellemi világnak a kiegyensúlyozódását jelenti, nagyon sok esetben, és itt határozottan erre érzek itt is utalást, ugyanis középen a diadalszekér jelenik meg, ami egy határozott elindulást, egy nagy változást mutat, és a végén a főpapnővel, aki viszont a lelki dolgokért felelős az életünkben, vagy az a részünk, aki a lélekkel, a lelki dolgainkkal van kapcsolatban, illetve annak a fejlődését mutatja, és innen ebből a 2 lapból érzékelem azt, hogy itt a siker az szorosan kapcsolódik mind az anyagi világunkban megélt dolgokhoz, és a lelki világunkban megélt dolgokhoz egyaránt, és leginkább abban, hogy itt ti, akik ezt választottátok, valószínűleg tudtok egy olyan trükköt, vagy nem tudom, taktikát, vagy eljutottok egy olyan állapotba, amikor ezt a 2 dolgot, ami egyébként nagyon nehezen kiegyensúlyozható, azt valahogy meg tudjátok oldani. Tehát úgy, mint ahogy ez tulajdonképpen a mérlegeknek, tehát a mérlegi jegyűeknek a lapja is, ez a egyensúlyozgatás, ez a 6-os, a korongok 6-osa, az érmék 6-osa, tulajdonképpen az a mérleg, akiknek állandóan próbálják egyensúlyba hozni mindenkinek az életét, a sajátját, a másokéval, a másokét egymással, és itt is erről van szó tulajdonképpen, hogy a földi megtapasztalásokat egyensúlyba hozni a szellemi, lelki kívánságainkkal, vágyainkkal, és ennek van nagyon nagy esélye, hogy siker koronázza ezt a kiegyensúlyozódás iránti vágyat. Aminek kulcs szerepe lehet, az a botok 9-esével
itt erőlapját mutatja, a botok 9-ese egyébként pedig leginkább a védekezés lapja. De itt most én úgy érzem azt, hogy azért van ennek kulcs szerepe, mert lehetséges, hogy olyan módon sikerül megvédeni magunkat a külvilágtól, hogy amihez nagyon nagy erő kellett, és így jön most közben, hogy nagyon nagy lelki erő kellett ahhoz, hogy meg tudjuk védeni magunkat azoktól a dolgoktól, ami a külvilágban történt velünk. És ez vezet majd el oda, hogy végre, és most azt érzem, hogy hosszú idő után, hosszú stagnálás után, de elindulhat ez a diadalszekér. És ha megnézitek, ebben a pakliban a diadalszekér az nem két szfinx van előtte, vagy nem két ló, aki egy fehér, meg egy fekete, és egyik irányba, másik irányba néz. Persze van olyan is, de tulajdonképpen nem csak ők vannak, hanem itt van középen még 2 másik, akik viszont egyszínűek, egy irányba néznek, egy párnak látszanak, vagyis ők bármit csinál a két szélső, ők ketten, mivel a fehér, a tisztaság jelét viselik magukon, azzal a világos színükkel, ezért ők ketten képesek arra, hogy mindegy, hogy a másik 2 mit akar, ők egy irányba, és megindítsák azt a szekeret, megindítsák a dolgok alakulását. Úgyhogy itt azt gondolom, hogy ebben a periódusban, ebben az időperiódusban, amire ez az előjelzés vonatkozik, vagy ami most elindul majd, itt tulajdonképpen ennek a kiegyensúlyozódásnak a hatására beindulhatnak a dolgok, azok a dolgok az életedben, amin már nagyon régóta dilemmáztál, hogy hogyan old meg. Jöhet egy sugallat, de jöhet például a telihold hatására is ez a sugallat, sőt most ez egy olyan telihold lesz, amikor olyan dolgokat láthattunk meg, ami ott volt eddig is az orrunk előtt, de nem tűnt fel. És most ez a diadalszekér jelentheti azt is, hogy végre meglátjuk az értelmét, azt, ami eddig nem tudtunk, és beindulhatnak a dolgok. Igen ám, de itt a következő lap a korongok lovagja, aki hát nem arról híres, hogy határtalan sebességgel halad előre, hanem sokkal inkább az ellenkezőjéről, vagyis, hogy megfontoltan, lassan, óvatosan teszi meg a lépéseket, és ezen a képen ráadásul úgy van, hogy még a ló is állandóan visszafele néz, bár a lovag az felemelt fejjel, felhúzott rostéjjal előre tekint, ott van nála a védekező eszközök mind a két oldalon, de a ló az még visszafele néz. Tehát amit itt mondtam, hogy ez a két középső, az képes őt megindítani. Viszont azért annyira nincsenek még jó erőben, vagy hát mondjuk azt, hogy te még nem vagy, még nem tetted annyira magadévá azt a dolgot, amivel ki tudtad egyensúlyozni magadban az anyagi és a lelki világodnak a problémáit, vagy az ellentmondásait, és ezért időnként vissza-vissza tekintesz. Megint csak azt tudom mondani, mint a mérlegjegyűekre nagyon jellemző, hogy meghozzák a döntést, aztán akkor utána elbizonytalanodnak, és visszanéznek, hogy most tényleg jól döntöttem, vagy inkább vonjam vissza, vagy csináljam vissza az egészet. És nagyon ez az érzésem van ebből a labból most, hogy beindulsz, és utána elkezdesz rajta gondolkodni. De itt a végén ott van a főpapnő. A főpapnő, aki azt mondja, hogy higgyél és bízzál, mert ő a reményt is
jelzi. Tehát ő nem csak azt a hitet, azt a feltétlen intuícióban való bizodalmat jelenti, hanem azt is, hogy nyugodtan haladhatsz előre. És itt még sose vettem észre, de itt is van egy ilyen lószerű, de lehet, hogy csak egy dromedár, tehát egy egypupú teve, aki halad előre. Az egypupú teve mondjuk az nem olyan lassú, mint egy szfinx, az nem is annyira bizonytalan, nem is annyira lassú mondjuk, mint ez a ló, aki állandóan hátrafele mész, de nem annyira stabil az egy púpja miatt, mint egy két pupú, akinek a két pupja közé be lehet ülni, aztán akkor nosza rajta haladjunk. Ő halad, de nem annyira stabilan és biztosan, és én most azt gondolom, hogy itt a lélek jelenléteden lesz a hangsúly, és itt akkor megint az erő lesz az, ami főszerepet kap, hogy legyen benned erő ahhoz, hogy akármilyen lassan is indulnak be a dolgok, te tudd, hogyha beindult, akkor az már jó, az már elindult, és az már csak a megfelelő időt kell kívánni, időtartamot letudni ahhoz, hogy végül is hát látványosan lehessen az előrehaladást érzékelni. Egyébként pedig ugye itt az érmék hatosa, az hát arról is szól, hogy lassú munkához idő kell, mondja a magyar mondás, de tényleg úgy van, tehát, hogy van ugye a közmondás, hogy jó munkához idő kell, és itt én most szándékosan a másik verziót használtam, ami nem a közmondás, hanem egy másfajta mondás. Tehát, hogy a lassú munkához idő kell, de ez tényleg egy olyan, hogy erre emlékeztetve magatokat, úgymond garantálható az eredmény, hogy jó irányba, jókor fogtok odaérni. Persze nem akkor, mint amikor mi emberi ésszel ezt el tudjuk gondolni, és ilyenkor mindig lehet arra és figyelmeztetni magunkat, hogy az isteni időzítéssel mi nem tudunk birokra kelni, mi nem tudjuk megszabni, hogy az mikor teljen le, sőt, nem is célszerű ezzel foglalkoznunk, már akkor csak annál inkább toljuk el magunktól, hanem az a lényeg, hogy ismerjük fel az összefüggést, ismerjük fel, hogy hogyan kerül egyensúlyba a két dolog, a szellemünk és az anyagi valóságunk, és ha ez megtörténik, akkor onnantól kezdve tudjuk, hogy beindulnak a dolgok, de hogy mikor érünk célba, és hol van az a cél, és milyen lesz az a cél, na hát azt nem tudjuk, de biztos lehetünk benne, hogy jó lesz, mert hogy azt már az égiek intézik. Köszönöm szépen, hogy itt voltál és megnézted. Remélem egy kis bátorítást ad nektek ez az üzenet, mert ennek határozottan ilyen bátorító jellege van, pontosan ezért, amit mondtam, hogyha a rátok eső rész megtörténik, akkor onnantól kezdve garantált a siker és a győzelem. Ha egyéni kirakást szeretnétek, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és egyébként pedig köszönöm, hogy itt vagytok, ha megírjátok a véleményeteket, hogy sikerül-e például megtalálni most ezt az egyensúlyt magatokban, rájönni a megoldásra, sikerül-e átadni másnak esetleg ezt a videót, és ha igen, akkor megosztjátok, akkor nagyon köszönöm a lájkot és a feliratkozást is. Egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Jó, hát akkor megnézzük, hogy a második csoportot választók számára mit mutatnak a lapok, hogy nekik mi érkezik az életükbe. Hát, sziasztok, második csoport! Ugyanis az első csoportot választóknál nagyon-nagyon pozitív üzenet jött, úgyhogy lássuk, hogy a
kettes csoportot választók, tehát mi az, ami bíztatásként, vagy figyelemfelhívásként érkezik a következő időszakban. Nos, úgy látom, hogy ebben a csoportban kicsit más. Itt inkább azt gondolom, a botok kettesével, az kelyhek 8-asával, a kardok lovagjával, a kelyhek 6-osával és a végén a világlapjával. Itt inkább azt gondolom, hogy olyan szituáció következik be itt a következő 2 napban, amikor a telihold az nagy segítségre lehet. Látjátok, itt van a telihold, olyan, mintha azt jelezné itt számunkra, hogy egy ideje már várjátok a bejövő hajót, egy ideje már letetétek a voksotokat egy helyzet, egy személy mellett, vártatok, sokáig vártatok rá, ott a csokor a kézben, hogy minden esetőségre felkészültetek, és akkor, hogy ha megjön, akkor már csak élvezni kelljen az együttlétet, vagy az eseményt, amire vártatok, és itt a következő lapon pedig ott a telihold, ami pedig megvilágítja a valóságot, ami láthatóvá teszi a korábban láthatatlan árnyékokat, láthatóvá teszi azt, hogy mik voltak azok a remények, a bele projektált remények ebbe a kapcsolatba, vagy abba a szituációba, amik valójában nem is voltak benne, csak mi tesszük bele. És például egy párkapcsolat, vagy egy szerelmi kapcsolat nagyon gyakran erről szól. És nagyon gyakran egy idő után kiderül, hogy a másik személy nem is rendelkezik azokkal az erényekkel, amiket mi rá vetítettünk, vagy aminek mi kezdetben láttuk. Vagy azért terül ki, mert hogy ő gondoskodik róla, hogy már nem tudja eljátszani azt a szerepet, vagy, mint itt a telihold is mutatja, nekünk esik le a tantusz, és látjuk meg, hogy valójában miről is szól ez az egész. Itt a kardok lovagja pontosan azt mutatja, hogy ez ilyen villanásszerűen fog bennünket érni. Történhet egy dolog, egy olyan esemény, ami rávilágít arra, hogy mi hogyan viszonyultunk ahhoz a kapcsolathoz, vagy szituációhoz, vagy eseményhez, vagy tervhez. De az is lehetséges, hogy nekünk lesz csak egy gyors gondolatváltás, egy hitminta, itt összevontam, egy hozott mintának a megváltoztatása, egy hitrendszernek a megváltoztatása. Ez történhet, mert hogy itt van a kelyhek 6-osa, ami nagyon gyakran jelenti a múltnak a visszatérését, de itt a visszatérés lehet olyan módon is, hogy egy múltbeli emlék hatására villan be a valódi helyzet, a múltbeli emlék hatására tisztul ki a kép, vagy a fejünk, és látjuk meg a valóságot, és ennek vagy egy múltbeli személy például az, aki hirtelen megjelenik az életünkbe, és akkor lerántja a leplet, ami eddig eltakarta, vagy elhomályosította a látásunkat, és ennek eredményeképpen képesek leszünk befejezni ezt a régóta meglévő várakozást, vagy azt a
azt a vágyunkat, amit itt esetleg jelképez itt ez a várakozó ember, hogy képesek leszünk olyan módon átalakítani, olyan módon lezárni, vagy feladni, hogy a múlt rávilágításának következtében tulajdonképpen azt mondjuk, hogy ez már tényleg nem is szolgál engem, meg nem is lenne jó. Tehát, hogy ilyen őszinteségi rohamot indít el bennünk, amikor azt tudjuk mondani, hogy hát eddig csak áltattam magamat, és én is tudom jól, hogy nem lenne jó együtt is, például egy párkapcsolat, hogy én is tudom, hogy nem lenne jó együtt, és mégis mindig azt néztem, hogy de hát vannak jó pillanatai is, és nem akartam tudomást venni, hogy bezzeg, mikor nem jó pillanatai vannak, abból sokkal több van neki, és akkor mire várok? Tehát, hogy vagy például az, hogy esetleg feltűnik, hogy nem is jól bánik velem, akkor sem, amikor mondjuk ilyen közeli kapcsolat, vagy közeli helyzetben vagyunk, és ezt nem akarjuk tudomásul venni, időnként azért, mert hogy az a félelem van bennünk, hogy mi van, ha nem jön másik. Hát elmondom nektek, hogy akkor nem jön. Innentől ez a lényeg benne, hogy akkor, ha jönnie kell másiknak, akkor ahhoz le kell zárni ezt a dolgot, mert addig nem tud jönni a másik. Ha meg nem kell jönni a másiknak, és lezárjátok ezt a dolgot, akkor legalább az önbecsüléseteket vissza tudjátok állítani, és nem lesz ez a megalkuvás, hogy olyan dologba is bele ragadtok, amiről ti magatok is tudjátok, hogy nem jó. Ezek példák voltak, nem azt jelenti, hogy így van nálatok, hanem csak példaként mondtam, hogy például ilyen jellegű változást is hozhat ez a következő 2 nap azoknak, akik ezt a csoportot választották, de mindenképpen az látszik, hogy egy régóta stagnáló állapot, egy múltból visszatérő személy, vagy emlék, vagy esemény megismétlődésének a hatására végre olyan állapotba, olyan stádiumba kerülhet, ami lezárhat vagy lezáródhat, vagy például egy karmát is le lehet ezzel tenni. Mert ugye a világlapja az jelentheti azt is, hogy bezárul egy karmakör, hogy végigér, vagy körbeér ez a kerék, vagy ez a fordulat minden hogy végigmegy, és akkor le lehet tenni. Szóval összességében mindenképpen ez is egy jó időszakot mutat. Kell hozzá erő, kitartás, kis türelem, de mint a másik csoportnak is elmondtam, a biztatás is ott van benne, hogyha végül is erre ráébredtek, akkor tudhatjátok, hogy a világlapja, ami utoljára megjelent, az azt jelenti, hogy tutkóra jobb időszak jön utána, mint amit előtte összenyűglöttünk itt magunkban, mielőtt rá tudjuk venni magunkat, hogy lezárjunk egy szituációt. Tehát tutira jobb helyzet következik. Én köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Ha egyénit szeretnétek, akkor tehát, hogy nézzük meg nektek ezt hogyan nyilvánul meg az életben, akkor a leírásban találjátok az elérhetőségemet. Köszönöm, ha megírjátok, hogy milyen élethelyzet az, amire esetleg így ráismertek, illetve felismeritek, hogy mi volt az, amit célszerű most lezárni. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást is, ha ezt egyébként nem írjátok meg a kommentet, amúgy pedig csak a nézőnek a jelenlétét is hálásan fogadom, és köszönök, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!